November végén a csillagos házakból a zsidókat bevitték a gettóba. Nagyanyámékkal a Nagy Diófa 30-ban, egy kétszobás lakásban voltunk körülbelül 30-an. Április 16 a holokauszt magyarországi áldozatainak emléknapja. A háború előtt Józsefvárosban élt Budapest harmadik legnépesebb zsidó közössége. A Telekitéri Imaház civil szervezete által készített életút interjúkból idéznek fel részleteket hozzátartozók és a közösség tagjai az áldozatokra emlékezve. Az Aggteleki utca 19-ben laktunk. Oda születtem 1915-ben. Az első szülésemnél már háborús készültség volt. Az orvos nem jött be, mert légiriadó volt. Élő gyermek volt. De mire a munkaszolgálatos férjem meg tudta volna nézni, a kicsi már meghalt. A Szerdai utca 18-ban, ahol szüleimmel éltem, ott volt az üzletünk is. Bár kicsi az utca, 5 fűszerüzlet volt benne, 2 zsidó kereskedő és 5 keresztény. Mindenki megélt, ezek fűszerboltok voltak, gyümölcs, liszt, cukor, tej, élelmiszer, szatocsbolt. Boldogult apámnak ez volt az ipara. 44 áprilisában elvették, tele volt áruval. 44 decemberében a gettóban olvasta, nem tudom honnan szerzett újságot, hogy mikor árusították ki az üzletét. Az ember nem merte levenni a sárga csillagot. 13 éves voltam. Nem lelkesedéssel, de hordtuk. Nagyon érdekes volt, mert itt a házban élő zsidók is varták. 2 anyagból volt, az eleje ilyen selyemszerű, össze kellett vanni a hátuljával, az valami egyszerűbb textil volt. És akinek varrógépe volt, az azt mondta, hogy vállalok naponta 50-60 darab csillagot, ezért 5 pengő 20 fillért fizettek. Akkor aztán meg kellett venni. Az ember többet vett, mert kabátra, ingre, téli kabátra erre-arra kellett. A Telekitér 1-et csillagos házra nevezték ki, ez azt jelentette, hogy ebbe a házba zsidókat koncentráltak. Családtagok és nem családtagok egy lakásba laktak. Ennek a hivatalos magyarázata az volt, kell a lakás a kibombázottaknak. De valójában ebbe burkolták azt, hogy ha majd el kell vinni bennünket, akkor könnyebben lehessen összeszedni a zsidókat. Ransburg Jenőtől van az a történet, hogy vitték feltett kézzel őket a Rákóczi úton. Felnézett az ablakokra, és azt látta, hogy az emberek mosolyognak, megnyugodva nézik, hogy bennünket hajtanak. Ugyanabban a menetben én is ott voltam. Ő 9 évesen felnézett, én 11 évesen csak a követ néztem. Úgy mentem, mert akkora döbbenet volt bennem, hogy ezt apám hagyta. 44. októberében jött egy nyilas, aki a nagynéném öccse volt. Ilyen telekitéri vagány, és kiskocsival betolt minket a gettóba. Akkor az volt a legnyugodtabb hely. A Lantos Miki volt, beöltözve nyilasnak. Szereztek lakást, és az Akácfa utca 11-ben helyeztek el bennünket, csak a nagypapa, a nagymama, meg én. A kapu előtt még segbe rúgta a nagypapát, azt mondta, muszáj, hogy lássanak valamit. Anyámat akkor már deportálták. Lichtenwörthben volt, apámat munkaszolgálatosként Mauthausenig hajtották. Október végén már megvolt az érvényes menlevelünk, bementünk a Telekitér 1-ből a nemzetközi gettóba. Volt egy nagyon rendes keresztény család. A fiúk, a Kőszegi Laci, a bátyám jó barátja, ő segített. A holminkat, dunna, edények, meg valami kaja, húzós kocsira tettük, és elmentünk vele úgy sárga csillaggal a Pozsonyi útra. A szobában, ahova a beutalásunk volt, mi voltunk a 17-ek. 1944. október 15-e volt, amikor a Horthy proklamáció, a háborúból való félnapos, ideiglenes kiugrás történt. Nem fogom elfelejteni. Vasárnap volt, mint a náci megszállás is. A felnőttek lementek, és leverték a kapuról a sárga csillagot. 42-ben jöttünk föl Debrecenből. Mikor eljött ez az idő, a
csillagos házak. A Népszínház utca 59-be költöztünk egy öreg nénihez, aki befogadott bennünket. Édesapám Kistarcsán volt akkor már jó ideje munkaszolgálatos, minden hétvégén hazajött. Ott volt a horti kiúráskor is, éreztük, hogy ez nem fog ilyen simán menni. Azt mondta, velünk marad, történjen vele is az, ami a családjával. Letereltek bennünket az udvarra, majd kivittek a Tisza Kálmán térre. A Vajádám utca és a tér sarkán elkezdtek ütni, verni embereket, akiket oda tereltek. Nővéremnek betörték az orrát, apámat annyira megverték, hogy alig tudott menni. Anyám támogatta. Aztán bevittek minket a városi színházba. Mondták, hogy mindenki vegye el a nyakkendőjét, mert akin van, megfojtják. Délután elhajtottak bennünket a Tattárslatba. 3 napig voltunk ott. Először a városi, ma Erkel színházhoz hajtottak bennünket. Ott a nyilasok hoztak egy klasszikus mosóteknőt, az ékszereket abba kellett mindenkinek bedobálni. Anyámon semmi más nem volt, csak a jegygyűrűje. És ő, aki olyan békés természetű volt, mielőtt sorra kerültünk volna, levette, és egy hirtelen mozdulattal behajította egy bokor alá. Mi nem raktunk semmit a teknőbe. Én annyira megijedtem, és olyan pánik szállt rám, hogy azt mondtam az anyámnak, ugorjunk le a 4. emeletről, és legyünk öngyilkosok. Anyám kellő módon megfelelt, kaptam a fenekemre. Lementünk, sorba állítottak bennünket, és elvonultunk feltartott kézzel, felnőtt, gyerek és idős. Mentem a csoporttal feltartott kezekkel, vittek minket a Taterzára, a lóversenypályára. Kis idő múltán aztán jött édesanyám és testvérem. Édesanyámnak be volt kötve a feje. Kérdeztem, mi történt vele. Mesélte, hogy amikor a falnál álltak, valaki lőtte az ablakokat, és az üvegszilánk sértette meg a fejét. Kérdeztem, hol van apánk, nem tudta. Senki nem tudott semmit. Visszatérve a házba, kiderült, a légoltalmi parancsnok lőtt ki a 3. emeletről az ablakon. Azt mondták a nyilasok, a zsidók lőttek, ennek ürügyén ölték a férfiakat. Jól emlékszem erre a házra, gyakran imádkoztunk itt. 44 júniusában zsidóház lett itt, a 23 is. November végén a nyilasok kiajtottak minket az utcára. Azt mondták, a téglagyárba visznek, és onnan majd munkatáborban. Mikor sorakoztattak bennünket, mondtam az anyámnak, hogy én inkább az ünnepi sábeszi ruhámat veszem föl. Ki tudja, hova kerülünk. Felvettem egy fekete öltönyt. A védett házban majdnem a legfelső emeleten laktunk. És akkor a bátyámék fölmentek legfelőre, és integettek, hogy ide csapjon, ide. Mert az egyszerűbb lett volna, ha nem zsidóként halunk meg, hanem azért, mert légitámadás van. A Miki meg az Elgyuri összeálltak, leállították a nyilasokat, akik vitték a zsidókat a Dunának. A ruhákat téglával szerezték. A nyilas kapott egyet téglával, és elvették a ruháját. Az utcán járkáltak, fegyverrel, nem szaroztak. Ha valahol vész volt, abban a pillanatban lőttek. Ez az ostrom előtt volt. Ezek ilyen vagány zsidók voltak. Sokakat hazavágtak és lerendeztek. Amikor 45. január 18-án bejöttek az oroszok és betörték a kaput, davaj, ennyit megértettünk. Akkor szedtük a sátorfánkat, 2 takaró volt, meg egy párna, és hazajöttünk. Döbbenten néztük a város, romokban hevert. A házaknak nemhogy teteje nem volt, hanem oldaluk sem, ki voltak lőve. A Népszínház utca rettenetes állapotban volt. Farkasordító hideg volt, még szerencse, különben járvány tört volna ki. A Korvin áruház a pincétől a padlásig hullákkal volt kirakva. Naponta itt, a Népszínház utcán ment el egy gőzmozdony, ami 3 vagon holttestet vitt ki a temetőbe. 25 családtagomat elvitték, és senki nem jött vissza. Egyedül a papám. Vidékről minden nagynénémet deportálták.
az unokanővéremet Rákospalotáról egy 9 hónapos gyerekkel. Anyukámék 9-en voltak testvérek, sajnos a 9-ből 8 ott maradt. Egy nagybátyám tért vissza, és a 2 unokatestvérem 48-ban ők is kimentek Izraelbe. A férjem munkaszolgálatos volt már, mikor 44. szeptemberében elvitték. Nem jött többé vissza. Nem is látta a gyerekét. A vonatról írt egy lapot. Elvittek, vigyázz születendő gyerekünkre. Vigyáztam, hála Istennek. Már nagymama.